Vážení spoluobčania, dovolte mi, aby som sa predstavila. Volám sa Ingrid Madarásová, mám 45 rokov, som vydatá, som matkou 2 dospelých synov. Som zamestnaná ako stredoškolský pedagóg na Spojenej škole v Nových Zámkoch s organizačnými zložkami Obchodná akadémia a Stredná priemyselná škola elektrotechnická. Práve táto zložka je nositeľkou mena nášho slávneho vynálezcu, nášho rodáka Jedlika Áňoša. Je mi cťou pracovať na takejto škole, ktorá podľa prieskumu INECA sa umiestnila v rámci okresu na prvom mieste, čiže je to najlepšia stredná škola v okrese. Na základe rôznych výsledkov dosiahnutých v súťažiach a olympiádach sme ako prvá v rámci celého kraja. Na tejto škole študovalo a študuje mnoho našich mladých ľudí. Každý jeden z nich, alebo väčšina z nich, sa dokázala uplatniť v praxi, či si už našli dobré zamestnanie, alebo či si založili svoju vlastnú živnosť alebo podnikanie. Mojím cieľom je v prípade, ak ma zvolíte, podporovať mladých, šikovných a talentovaných ľudí, podporovať oblasť vzdelávania, školstva, kultúry a taktiež aj športu. Ďalším mojím cieľom je dbať o ochranu životného prostredia. Je veľa podnikateľských subjektov, u ktorých na prvom mieste je práve zisk, nedbajúc na obyvateľstvo, na ich zdravie a dopady na ich majetok. A práve tomuto by som chcela zabrániť, aby v budúcnosti projekty, ktoré vyslovene sú založené len za účelom dosiahnutia zisku, prešli v obecnom zastupiteľstve a uškodili našim občanom. Tiež je veľmi dôležité, aby sme venovali pozornosť povodniam. V budúcnosti by som vedela využiť svoje vedomosti, skúsenosti a poznatky, keď som pracovala na okresnom úrade alebo na obvodnom úrade v oblasti krízového riadenia a takisto aj svoje skúsenosti pri práci v oblasti sociálnych vecí. Za každý hlas, ktorý mi dáte, vám vopred ďakujem. Tisztelt lakosaink! Engedjék meg, hogy bemutatkozzam. Madarász Ingridnek hívnak. 45 éves vagyok, férjezett, 2 felnőtt fiú édesanyja. Az Érsekújvári Kereskedelmi Akadémián és az Elektrotechnikai Szakközépiskolán, mint pedagógus dolgozom. Épp az Elektrotechnikai Szakközépiskola falunk neves feltalálójának nevét viseli, Jedlik Ányosét. Erre nagyon büszke vagyok, hogy épp ezen az iskolán, amely az INECO cég szerint a járás legjobb iskolája, és a versenyeken elért eredmények szerint pedig a megye legjobb iskolája, taníthatok. Ezen az iskolán számos szímői fiatal szerzett érettségi bizonyítványt. Többnyire el tudtak helyezkedni, mind alkalmazottak, és nagyon sokan pedig jól menő magánvállalkozást tudtak létrehozni. Ha megtisztelnek szavazatukkal és megválasztanak képviselőnek, ígérem, hogy támogatni fogom a fiataljainkat, az oktatást, a kultúrát és a sportot. Továbbá nagyon fontos számomra a környezetvédelem, amelyet be is tudtam bizonyítani nemrégiben, mikor egy magánvállalkozó csak a saját célját és a hasznát vette számításba, nem pedig a falunk lakosságának az egészségét és a biztonságát. Továbbá szeretném hasznosítani az összes tapasztalatomat, tudásomat, melyet 20 év praxisában szereztem az állami igazgatásban. Dolgoztam a katasztrófavédelmi osztályon, ami nagyon fontos az árvizek szempontjából, és a szociális ügyosztályon, amivel tudok segíteni idősebb és rászorult lakosainkon. Előre is meg szeretném köszönni az összes szavazatot, amellyel támogatnak
a helyi önkormányzati választásokon. Köszönöm szépen!